Továbbá azt kérdezném, hogy hogyan áll össze a csapat? A kárpát-medencei ökotermesztők, én úgy tudom, hogy korábban fórumokat tartottak, Nyíregyházán a földész fórumokon megjelent a Pácium, Felvidék, Délvidék, Kárpátalja. Most hogy vagyunk az összetétellel? Hát, mint a beszélgetésünk elején elmondtam, tehát itt azokon a termelőkön kívül, akik itt jelenleg Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében részt vesznek ebben a biotermesztésben, ezen kívül Torockóról a Póric József, a Biogold Kft-nek a képviseletében tejtermékekkel, sajttal, túróval próbál hozzánk beilleszkedni. A Felvidékről dr. Palik László, aki itt italok, elsősorban biobornak a termesztésével, előállításával foglalkozik, Bedő Kálmán Délvidékről, Magyar Kanizsáról, és még amit korábban itt nem említettem, itt a hidegen préselt olajok, amely egy nyíregyházi Olinka Kft-nek a jóvoltából bio olajokat gyárt, és itt gyakorlatilag megtalálható szezám, len, dió, tök, napraforgó olaj, és azt hiszem, hogy ezekkel a termékekkel már egy olyan széleskörű paletta alakult ki itt a szabolcsi és a kárpát-medencei termékek előállításában, amely megpróbál az elkövetkezendő időben olyan szintre emelkedni, hogy ennek nem csak a termelését, előállítását, hanem a forgalmazását is minél magasabb szinten végezzük, és talán akkor elérjük majd azt a láncolatnak a kialakulását, hogy itt olyan megfelelő marketingnek a létrehozásával a termelés, feldolgozás és a értékesítésnek a láncolata kialakuljon itt a jövőben. Mi az üzenete ennek a most induló csapatnak? Mi az üzenete? Hát elkesedés az mindenki részéről megvan. Én bízom benne, hogy az elkövetkezendő időben gyakorlatilag, amiről nem beszéltünk, hogy kellő támogatást is meg fogjuk kapni itt Újja megyétől, és hasonlóképpen országos szinten is olyan támogatások fognak itt a biotermesztéssel kapcsolatban kialakulni, támogatási rendszerek, amely nagymértékben fogja ösztönözni itt az embereket arra, vagy a családi gazdálkodókat arra, hogy minél nagyobb területen végezzenek biogazdálkodást. Köszönöm szépen, és bízunk a szerencsében, és ha megtértünk és visszajöttünk, akkor tovább folytatjuk ezt a beszélgetést. Köszönöm szépen még egyszer. Köszönöm. Igen, csak ti egymást